Kerti tavat szeretnél? Most elmondom, mi az a 3 fő szempont, amit mindenképp vegyél figyelembe. De még mielőtt felásnád a kertet, a legfontosabb, olvasd utána, kérj tanácsot, és csinálj egy költségvetést, hogy számodra mi az, ami belefér. Ha előre tervezel, akkor nem fog érni félúton meglepetés. Az első számú szempont a tófólia kiválasztása. Nálunk kétfajta tófólia kapható, az egyik a PVC tófólia. Ennek előnye, hogy széles méretválasztékban kapható, olcsó, azaz pénztárcabarát megoldás, és könnyen kezelhető. Minimális hátránya viszont, hogy sérülékenyebb, mivel nem kifejezetten UV-álló anyagból készül, így könnyen elöregedhet, ezáltal reped és sérül a tófólia hosszú idő után, mivel az átlag élettartalma 10-15 év. Fél milli és 1 mm-es vastagságban kapható. Mi a termékleírásban részletezzük, hogy melyik fóliát mekkora tóhoz javasoljuk használni, de ezt mindenki eldönti saját maga, mi csak tanácsokat adunk. A második típus az EPDM gumifólia. Erről tudni lehet, hogy hosszú élettartamú, akár 30 évig is szolgálja a tavadat. Nyilván ez egy drágább tófólia, magasabb költségvetést igényel, viszont hosszú távon jobban megéri. Igazából ezt a tófóliát mindenféle tómérethez javasoljuk használni. Előnye, hogy UV-álló, ezáltal rugalmas anyagú. Javítása és toldása is egyszerű, a ragasztást könnyen meg lehet oldani. Széles méretválasztékban kapható, geotextíliát mindkét tófólia alá ajánlott rakni. A második szempont a halak mennyisége. Ez egy érzékeny téma, mi azt javasoljuk, hogy néha kevesebb-több, annyi halat tarts a tóba, amihez a szűrés technikát méretezted. A harmadik szempont pedig a megfelelő szűrés technika. Ez magában foglalja a szűrőt, a szivattyút, a skimmert és az UV-lámpát. Ehhez segítséget nyújt számos termékleírásunk, a blog, és kért szakmai tanácsunkat, hogyan méretezd az adott kertitóhoz a szűrőrendszert. Ha minket választasz és megfogadod tanácsainkat, akkor garantált, hogy tiszta vized lesz a kertitóban. Kövess minket TikTokon, Facebookon, iratkozz fel a YouTube csatornánkra. Mennyiségi kedvezményekkel és országos, akár ingyenes kiszállítással várunk titeket. Fekete Koi, minden, ami kertitó egy helyen. Sziasztok!